Benyújtották a parlamentnek a 2023-as költségvetést, a lépés azonban csak gesztusértékű lehet, hiszen a rendeleti büdzsét már kihirdette a kormány. A pénzügyminisztérium szerint ez a rezsivédelem, az ellenzék szerint az adóemelés költségvetése. Zék Árpád Dánielt kérdezzük. Aki a Jobbik alelnök és a Gazdasági Bizottság tagja, ugye? A bizottság tagja, jó estét. Hát benyújtotta a kormány az országgyűlésnek az idei költségvetést, módosító törvényjavaslatot, mégis a parlament elé került, ezt hiányolta az ellenzék. Igen, az ember kapizsgálja, hogy egy elfogadás után terjeszteni a parlament elé, ez kinek cikisebb, de hát valószínűleg a kormány az, akinek a számlájára lehet írni azt, hogy a demokrácia maradék kellékeit is, mintha megpróbálná öntudatlanul is lebontani. De az valami egészen elképesztő. Hogy ez micsoda most, mert sokan nem érthetik, hogy ugye módosította rendeleti úton, ki is hirdette, ezt kritizálta az ellenzék, hogy miért nem tárgyalták az országgyűlésben, majd most mégis mi oka van erre, hogy oda vigye a parlament. Alapvetően nem csak az ellenzék kritizálta ezt, a nyugati világban és egyébként akár angol száz, akár másmilyen rendszerről beszélünk, a hozzám közelebb álló konzervatív költségvetési politika is megköveteli, hogy a parlament rányomja a hitelesítő pecsétet egy költségvetésre. Itt ebben az esetben a Fidesz még ezt sem tette meg, tehát rendeleti úton saját hatáskörben variált, babrált ezzel az egésszel. Most pedig talán éppen a képzeletbeli hitelesítő pecsét miatt a parlament elé terjeszt, hogy az is hagyja jóvá, ahol majd a saját többsége ezt megoldja. Gyakorlatban ez jelent bármit, mert az már ugye, tehát ki van hirdetve. A gyakorlatban minket az érdekel, hogy ami kiesik befagyasztott uniós források gyanánt, azt nagyjából a lakosságon ezzel a költségvetéssel leveri az Orbán kormány. Tehát amennyivel több bevételre számít áfából, személyi jövedelemadóból, ilyen-olyan adókból és áthárított különadókból, ez nagyjából másfél év alatt ki fogja tenni azt az összes pénzt, ami egyébként az ő hibájából befagyasztásra került, és a lakosságot sarcolja teljesen. Meddig esik ki? Nyilvánvalóan nem vagyok jós, láttunk már nagyon sok mindent, de azt látjuk, hogy a Fidesz mostani tettei az európai térben nettó módon veszélyeztetik a Magyarországnak, egyébként nem könyöradományként, hanem alanyi jogon járó forrásokat, és ha most megvizsgáljuk azt, hogy mit állított elő a válság, akkor azt, hogy a magasabb árak miatt egy bevásárláson a lakosok által befizetett áfa is magasabb, ezt az áfa bevételt elteszi a kormányzat, és körülbelül 2000 milliárddal többet kaszál belőle, mint az egy-másfél évvel ezelőtti időszakban. Én pedig azt mondom, és a Jobbik, mint egy családokat védő konzervatív közösség azt mondja, hogy ezt az extra profitot ne tegye el a kormány, azonnal csatornázza vissza az egészet a családokhoz. És hogy tudná ezt megtenni? Az alapvető élelmiszerek azonnali áfanullázásával, legalább ilyen fontos, még fontosabb a gyermeknevelési cikkek áfanullázása. Röhely, hogy demográfiai fordulatról beszélnek, miközben egész Európában a bébi étel és a rúgdalózó itt adózik a legkeményebb büntetőadóval. Harmadsorban végig kell gondolni a rezsiszámlák áfamentesítését, hiszen erre is lenne mozgástér, és aztán a benzinről ne is beszéljünk, mert a benzin drágulása minden mást drágít. Tehát most levezettem 4 olyan pontot, amelyek egymástól függetlenül külön-külön is tudnának csillapítani a családok nehézségein. Tehát ha valódi családvédelemről beszélünk, olyan nincsen, hogy a 4-ből egyikhez se nyúljon hozzá egy kormányzat. Én megtaláltam a költségvetési mozgásteret képviselőtársaimmal azt illetően, hogy mind a 4 területen tudjunk könnyíteni a magyar családok életén. Innentől kezdve pusztán szándék kérdése. Példának okáért ott, hogy ezt az extra bevételként keletkező áfatömeget, ezt ne hagyja a saját zsebében a kormányzat, ne költse el más és homályos dolgokra, ne finanszírozzon belőle piramisépítéseket, vagy olyan cicoma beruházásokat. De mire költi? Mert ugye azt mondja Gulyás Gergely, hogy 4-szer annyi, vagy nem tudom hányszor annyi az energiaköltség, ugye a rezsicsökkentést, amiből tudják fizetni, hogy például oda is kerül. Példának okáért most az akkumulátorgyárak ide települése körül elég nagy a polémia, ugye? És azt látjuk, hogy minden költségvetési évben több 100 milliárdos vissza nem térítendő támogatást kapnak multicégek. Erre is azt mondom, hogy miért ne kapná meg ezt a támogatási tömeget a magyar kis, közepes méretű vállalkozás, hogy fent tudja tartani a munkahelyeit. Adott esetben az inflációt követően béreket tudjon emelni. Itt is azt látjuk, hogy olyan dologra költ a kormány, ami nem nettó nemzeti érdek, ami viszont nettó nemzeti sorstragédiaként jelentkezik, hogy a kisvállalkozó szenved és megszűnnek majd a munkahelyek, ott nem segít. Mi pontosan megfordítanánk ezt a logikát, hogy Magyarországon végre a magyar legyen az első, a magyar munkavállaló, a magyar kisvállalkozó, a magyar közepes méretű vállalkozó, és nem az akkumulátor
akkumulátorgyárak és az egyéb multicégek számára szórnánk a vissza nem térítendő támogatást. Ez például egy nagyon hibás kormányzati megközelítés és egy nagyon komoly beavatkozási pont. A költségvetéstől egy picit elszakadva önkormányzati választások, a Jobbik javaslatára reagáltak a pártok, a Momentum azt mondja, hogy ezzel nem kell foglalkozni, egyébként ők előválasztást szeretnének, a DK, az MSZP még nem reagált nyilvánosan. Kaptak-e visszajelzést tőlük erre a javaslatra? Ugye itt a párt politikamentes helyi önkormányzati választásokról van szó. Nagyjából erre számítottam, mint minden újszerű és újat gondoló, ilyen gondolatkísérlet, kell egy kis idő, hogy ez átszűrődjön a politikai téren. Informális visszajelzéseim nincsenek, de olyannal nem nagyon találkoztam, aki támogatná azt továbbra is, hogy budapesti pártközpontokból jól fésült, ez rám nem vonatkozik, és öltönyös emberek döntsék el azt, hogy mondjuk Jászberényben vagy Dunaújvárosban milyen ügyeket érdemes felkarolni, és mi a jó az állampolgároknak. A mi célunk egyértelműen az, hogy a Budai Lórántok, a Pintér Tamások szabadon tudjanak dolgozni, és azt a nagyon sikeres helyi működési modellt, amit egyébként ők hosszú évek munkájával kicsiszoltak, azt meg tudják ismertetni országosan is. És azt látjuk, hogy ha nem telepszik rá, ha nem telepszik rájuk minden párt fölülről, irányított módon, erőszakos módon, akkor ezek az emberek a sikeres modelljeiket sokkal nagyobb hatásfokkal tudják folytatni. Mi azt szeretnénk, hogy, és ezért mondjuk azt, hogy pártpolitika mentes önkormányzatokat szeretnénk, hogy a pártok segítsenek, ahol tudnak, de tényleg ne telepedjenek rá ezekre a kiváló helyi közösségekre, és azt, hogy a helyi közösség mit támogat, mit finanszíroz, minden esetben helyben dönthessék el, azt viszont nem korlátoznánk, hogy ezek az önkormányzati vezetők akár országosan megosszák a tapasztalataikat a szélesebb magyar közvéleménnyel. Hát úgy látom, hogy jobb a hangulat egy dunaújvárosi városvezetésben, mint akár néha a Momentum előválasztást szeretne, abban részt venne a Jobbik? Én alapvetően szimpatizánsa voltam az előválasztásnak, de ennek értelme kizárólag akkor van, hogyha olyan feltételrendszerrel párosul, amely mondjuk az én politikai közösségem számára sem méltatlanul hátrányos. Tehát nagyon sokat kell beszélnünk a jövőben arról, hogy milyen tisztességes feltételrendszerrel lehet előválasztást tartani. Például okáért az, hogyha vidéken csináljuk ezt, a kis településeken, tehát a kisebbeken is ugyanolyan óraszámban és ugyanolyan hatásfokkal működjenek aláírásokat, szavazatokat felvevő pontok, mint adott esetben egy nagyváros közepén. Nekünk ugyanis ugyanannyira fontos a kisközségek, a falvak lakossága, mint a városoké. Köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm a meghívást.